Rendőrök a megyei önkormányzat dísztermében. A baranyai főkapitány kinevezése is szóba került a közgyűlés csütörtöki ülésén. A megyei önkormányzat közgyűlése egyhangú szavazati arányjal támogatta dr. Szijjártó István rendőr ezredes úrnak, a Baranya megyei rendőrfőkapitányság vezetőjének a kinevezését, de a személyi kérdésen túl számos fejlesztési témában is döntés született. Többlettámogatást kapnak például megyei települések, amelyek a fejlesztéseik befejezéséhez kérték ezt. A megyei önkát közgyűlése döntött arról is, hogy a beérkezett igényeket teljes egészében támogatjuk, ezáltal mintegy 188 millió forint fejlesztési többletforrás kerül oda Baranya megye településeire, ezek között ott van Komló, Mohács, nagyobb városaink, de a kisebb településeink is, Fazekasbodától Keszőig bezárólag. A képviselők tárgyaltak azokról az infrastruktúrális fejlesztésekről is, amelyek szükségesek ahhoz, hogy lendületet kapjon Baranya gazdasága. Elsősorban a közlekedési hálózat fejlesztése, nyitása fontos ehhez, hangzott el a testület ülésen. A megyének az elérhetősége az rendkívül nehézkes, éppen ezért abban van szándékegység a testületben, én úgy észleltem, hogy tegyünk meg mindent annak érdekében, tervek, előkészítés vonatkozásában, hogy amennyiben megváltozik a gazdasági helyzet, vége lesz az orosz-ukrán háborúnak, és a legfőbb probléma nem az lesz, hogy a családokat hogyan tudjuk támogatni az elszabadult szankciós energiaárak kifizetésében, amikor a mindennapok ismét a fejlesztésekről tudnak szólni, akkor Baranya megye olyan kész tervekkel rendelkezzen, amelyek alapján el tudják kezdeni a fejlesztéseket, mert tudnak pályázni forrásokra, mondta az elnök. A Baranya megyei közgyűlés novemberben tartotta utolsó rendes ülését 2022-ben.